A város látképe csodálatba ejtett. Hosszú-hosszú utca, egész alacsony, széles házak, mind rendjében, sorjában, akárcsak a Rue Rivoli Párizsban. A középen, ahol az utcák metszik egymást, farkasszemet néz a két templom. Körös körül csend, harang zúg mélabúsan. Így emlékezett vissza sikerei csúcsán a Párizsban élő Munkácsy Mihály Békés Csabára. Mi pedig Munkácsy Mihályra emlékezünk, őt idéztük meg az egész év során, hiszen 2014-ben születésének 170. évfordulóját ünnepeltük. Békés Csaba értékeinek zászlós hajói a csabaikumok között olyan nemzetközi hírű kincsek találhatók, mint a Csabai Kolbász, az Evangélikus Templom együttes, a 180 éve született Stark Adolf által nemesített Csabagyöngye-szőlő, és nem utolsó sorban Munkácsy Mihály hagyatéka. Közel 100 program, esemény, 30 intézmény, egy tucat civil szervezet és több tízezer látogató. A számok is mutatják, Békés Csaba kiemelt jelentőséget tulajdonít Munkácsy Mihály személyének, örökségének. És ha már a számok, ki ne tudná, hogy a világhírű művész 1000 szállal kötődik városunkhoz. Óriási szenzáció, Munkácsy a Munkácsiban. Festmények, relikviák, amit még biztos nem látott, harsogták február 20-án a mester születésnapján a Békés Csabai Múzeum bejáratánál. Az egyedülálló tárlat során elmondhattuk, soha ennyi Munkácsy festmény nem volt egyszerre Békés Csabán, vagy mondhatnánk, februártól áprilisig Békés Csabán volt a legtöbb Munkácsy festmény Európában. Persze a kiállítást számos kísérő rendezvény színesítette. Művészek, művészettörténészek, művészeti szakértők tartottak előadásokat, rendhagyó tárlatvezetéseket. Munkácsy Mihály személyét és alkotásait a gyermekek is újra gondolták és megjelenítették a 36. Városi Gyermekrajzkiállításon. Több mint fél ezer festmény, rajz, grafika érkezett a felhívásra, amelyekből egy rajzfilm is született. Húsvét hétfőn zsúfolásig megtelt a múzsák terme, amikor dr. Kisrigó László Szeged-Csanádi megyéspüspök tartott előadást Munkácsy Mihály festményeinek szakrális üzenetéről. A különleges eseményt Tolcsay László zenész, zeneszerző és Sáfár Mónika színész tette még élményszerűbbé, a Mária Evangéliuma című műből adtak elő részleteket. A Bartók Béla Vegyeskar a reformkor híres dallamaival, Liszt Ferenc és Munkácsy Mihály barátságának felelevenítésével, vallási témájú szerzeményekkel tette egyedivé a kiállított alkotásokat. Ecset és zongora. Az év egyik leglátványosabb koncertje is Munkácsy nevéhez fűződött. Havasi Balázs különleges hangversenyén a képzőművészet és zene találkozott 12 zenei tétel bemutatójával, 100 Munkácsy festmény és alkotás tökéletes digitális látványinstallációjával. Az ifjú Miska utolsó boldog gyermekéveit az Omaszta kúriában töltötte. 20 éve ez az épület Munkácsy Emlékház néven működik, számtalan közművelődési, közösségi, művészeti programmal gazdagítva a város kulturális, turisztikai életét. A jubileumról ünnepséggel és kamarakiállítással emlékeztek meg a kúriába látogató vendégek. A nyár elején is találkozhattunk Munkácsival a Szent István téren. Bűvész, kintornás, fényképész, sétakocsi mind a századelő hangulatát idézte. Megnézhettük az ország legnagyobb ásítóinasát, kukucskáltunk Munkácsival, és a kisinasok Munkácsy szelfiket festettek. Persze a jelen művészei is megmutatták, a mester köztünk él. Ha június 21-én a Munkácsy Mihály hídról elhajítottunk volna egy kavicsot, az nem az élővíz csatornában landolt volna, hanem egy művészeti, kulturális program helyszínén, hiszen a múzeumok éjszakáján megismerhettük Munkácsy éjszakáját az Emlékházban, légyótra mehettünk a festővel a múzeumba, és meghallgathattuk Vozár M. Krisztián és Cseh István zenés improvizációit a művész festményeire. Munkácsyt az év során meg is kóstoltuk, pontosabban a Munkácsy tortát. 3 cukrászat versengett az egyedülálló édesség elkészítésében, a zsűri pedig jóízűen végezte nehéz feladatát. Végül Galgóci László cukrászmester nyerte el a kizárólagos forgalmazás lehetőségét, és elsőként augusztus 20-án kóstolhatták meg 1000-en a Munkácsy tortát. Jártak már olyan hangversenyen, ahol a vizen zongoráztak? Azon az estén, amikor az élővíz csatorna felett átívelő híd a Munkácsy Mihály nevet kapta, ez is megtörtént. Tudják, ez volt az a hely, ahol az ifjú asztalos inas meglátta első szerelmét, Bartók Ilonkát.
A munkácsi év egy konferenciával zárult, pontosabban egy a jubileumra készített bábelőadás a Skicmesék sikerével. A Napsugár Bábszínház egyedi módon keltette életre a művészt, megismertetve a gyermekekkel ismert színeit, formáit, alkotásait. És a történet folytatódik, hiszen ne felejtsük el, Békéscsaba munkácsi városa.